Megteltek a szekszárdi evangélikus templom padsorai, ugyanis évadzáró hangversenyt adott a Gárdonyi Zoltán református együttes és a kaposvári zenekedvelők kórusa. A névadó a protestáns egyházzenek kimagasló alakja, és ezt a kórust közel 30 éve alapította meg nagy tiszteletül Emle Zoltán, református lelkipásztor. Versenyekre járt a kórus, hangversenyezik, szekszárdváros kiemelkedő művészeti együttese, és igyekszem a repertoárt is, illetve a tagságot is újítani, fiatalokat megszólítani. A két kórus már régóta jó viszonyt ápol egymással. Elmentem egy karnagyi továbbképzésre, és az Ani néni magával ragadó lendülete ismertetett minket össze, és meghívtam őket Szekszárdra. Ani néni egy olyan pedagógus, azt gondolom, akinek a lelkesedése túl a 70-en fölül mindenkire átragad, nagyon szereti a szakmáját, nagyon jó ember, nem véletlenül választották, vagy tisztelték meg azzal, hogy Kaposvár díszpolgárának jelölték. Az ottani énektagozatnak volt az alapító karnagya, és most is vezet kórusokat, nyugdíjasként is tanít, és ő kitalált kórus találkozókat. Az egyik ilyen az Éneklő Pannónia, amit két évente rendeznek meg, és úgy hívják meg a kórusokat. És már így több alkalommal a Gárdonyi kórus vendég szeretetüket élvezhette. Ez a zenekedvelő kórusa, az én kórusom, az a sok közül az egyik, de a kedves kórusom. 1994-ben, április 11-én, éppen a költözet napján ültünk össze először, 9 fővel, majd aztán szeptemberben már voltunk több mint 20-an, és azóta is együtt énekelünk. Sokféle feladatot is fölvállal a kórusunk, így országos fesztiválokat segítünk szervezni, kicsinyek kórus országos fesztivált, aztán felnőtteknek Éneklő Pannónia címmel, mindig két évenként a kicsiket, két évenként a felnőtteknek, és szeretünk utazgatni, szeretünk barátságokat kötni más kórusokkal, hát így örömünkre a Gárdonyi kórussal is régóta tart a kapcsolat, épp is az Éneklő Pannónia kórus találkozóra jöttek először, és hát örülünk neki, hogy mindig eljönnek, és gyönyörű műsorral gazdagítják a fesztivált. 1968-ban kezdtem tanítani, és hát azóta, de már főiskolás koromban is megbíztak azzal, hogy egy közgazdasági technikum, még akkor technikumnak hívták, hogy vezessem a kórusokat, és nagyon kórusukat, nagyon boldog voltam, és hát sajnálom, hogy ma már egyre kevesebb kórus működik ezekbe a szakiskolákba is, de még az általános iskolába is. Éppen a napokban gondolkodtam el azon, hogy hát én nekem is hálásnak kell lennem, hogy elém ülnek, és hetente kétszer is jönnek gyakorolni, vagy ha hétvégén szerepelni kell, és jönnek. Hát több szálon fut ez össze. Az egyik az, hogy ha gyerekkorában is megízlelte a kórus munkát, akkor vágyakozik arra, de ez egy olyan közösségi munka. Például csak azt mondom, hogy tanulunk akár Kodály műveket, vagy Bárdos műveket. Egyedül nem tudja leénekelni. Tehát kell hozzá társ. Kell hozzá 2-3 szólam már mindjárt, és amikor próbálunk, hát vannak gondok, mert vagy egyik nem tud jönni, vagy a másik, és akkor csak biztatják, hogy na csak gyere, mert hiányoztál. És az embereknek szükségük van erre. Én nagyon remélem,
hogy a mai fiatalok, akiknek most sokszor mondják, hogy hű, mert a számítógép, meg a számítógép, egy idő után előjön bennük az az érzés, hogy kell valami más is. Mert azért csak azt látom most is, én még hála Isten tanítok, hogy alig várják, hogy vége legyen a szünetnek, hogy azért mégiscsak egy kicsit a bandával együtt hancúrozhassanak. Hát a kórus is így van, hogy bízom benne, hogy mindig azért, amíg ember él a földön, megkeresik egymást az emberek ezekre a gyönyörű művekre. A hangversenyt ezúttal is áhítattal kötötték egybe, amelyet Kenyeresné pap Kinga Katalin, a Garai János gimnázium tanára tartott. A hitről lesz az elmélkedés, alapvetően a békesség a téma, a belső béke, hogy az ember hogyan érheti el a békét, milyen útjai vannak, és hogy milyen különbség a között, a béke között, amit az Isten tud adni, és a között, amit a világ tud adni. Óriási a különbség, ennyit mondhatok előre. Az az igazság, hogy az áhítat is a tapasztalaton túlit próbálja megragadni valamiképpen, a tapasztalatból származó szavakkal. Ez egy eleve nagyon nehéz feladat, hiszen alig értjük egymást, aki emberrel beszélt már életében, tudja, hogy nagyon nehezen születik meg ugyanaz a gondolat a másik emberbe, mint amit mondani akarok. És ez egy külön kegyelem, hogyha értjük egymást, és nem értjük félre egymást. A zene az most itt szóval kiegészítve, mert kórus, tehát nem szimfonikus zenét fogunk hallani, nem csak a dallam, a ritmus, hanem az énekszöveg is kiegészítve a zenét szól. Gondolom Istenről is beszélni fog, de rólunk mindenképp emberekről. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez egy nagy találkozás lehet önmagunkkal, egymással és a Jóistennel. Szent Ágoston azt mondja, magadnak teremtettél, Uram, és nyugtalan a mi szívünk, amíg meg nem nyugszik te benned. A Garai Gimnáziumban tanítok, a város egyik legklasszabb intézményében, hanem a legklasszabb intézményében, és onnan ismerem kedves kollégámat, Naszladi Juditot, aki remek zenész, nagyszerű kórusvezető, és nagyszerű kolléga, jó barát. Néhány hónapja én is éneklek az iskola kórusában, úgyhogy ilyen formán is megismerhettem az ő munkáját egy kicsit jobban belülről, és ő is talán engem, és ez volt az oka annak, hogy felkért arra, hogy a mai elmélkedést, ami inkább nem is elmélkedés lesz, hogyha egészen őszinte akarok lenni, hanem tanúságtétel, hogy ezt ma én mondjam el. A múlt hónapban voltunk, vagy talán két hónapja voltunk egy kórusversenyen itt az iskola kórusával, és ha jól tudom, Kodály Zoltán szavait idézte a zsűri elnöke, aki azt mondta, hogy a szolidaritásnak, az emberi szolidaritásnak a csúcsa a kórus, mert hogy a kórusban az ember olyat tud létrehozni, amit egyedül képtelen volna, mindenki egyformán fontos, ha egy elrontja, akkor mindenkinek kudarca van, és hogyha mindenki a maga módján, a maga helyén teszi a dolgát, akkor mindenkinek sikere van. Szóval az együttműködésnek a csúcsa ez a hely. Nagyon jó. Gyerekkorom óta éneklek kórusban, Nagyváradon jártam gimnáziumba, a Szent László gimnáziumba, és ott a Bazilika kórusában, a Szent László kórusban énekeltem. És csodálatos, az egy szimfonikus zenekarra kiegészült nagy kórus volt, úgyhogy nekem nagyon jó élményeim, emlékeim vannak a közös éneklésről.